Rendben folytatódtak az érettségi vizsgák az Oktatási Államtitkárság szerint. Ma magyar nyelv és irodalomból lehetett záróvizsgát tenni, középszinten több mint 83 000, emelt szinten 1805 diák vizsgázott. A javítási útmutatók már holnap nyilvánossá válnak, hivatalos eredmény viszont csak egy hónap múlva lesz. Jó munkát! Én azt kérem mindenkitől, hogy azért töltsétek ki az időt, mert a tapasztalatok szerint azért az esszére kell az idő, hogy normális és mondjuk sikeres dolgozatok szülessenek. Az utolsó jó tanácsok a feszülten várakozó diákoknak a magyar nyelv és irodalom írásbeli érettségi előtt. Nem készültem külön senkire, rendszeresen tanultam, reggeliztem is, úgyhogy kipihent vagyok. A középszinten vizsgázóknak 2 feladatlapot kellett megoldaniuk, egy szövegértési feladatsort és egy szövegalkotási részt, az emelt szintű vizsga műveltségi feladatsorból és 3 különböző szövegalkotási feladatból állt. A tanárok szerint nem lehet minden eshetőségre felkészülni. Néhány évfordulós szerzővel különösen kiemelten is foglalkoztunk, említettük például ugye Vörös Sándort, Nagy Lászlót, de igazából én azt gondolom, hogy nem lehet előre pontosan kiszámítani, hogy ki az, aki várható. Középszinten Kolakowski lengyel filozófus egyik művének részlete, Márai Sándor elbeszélésének elemzése, vagy Berzsenyi és Vörösmarty költeményének összehasonlítása közül választhattak a tanulók. Az emelt szintű érettségén hivatalos levelet fogalmaztak, Vas István művét elemezték, és arról kellett fogalmazást írni, hogy egy ember gondolatai teljes mértékben átvehetők-e. A szövegértés rész szerintem egy elég vállalható szöveg volt, szóval szerintem elvégezhetőek voltak a feladatok. A szövegalkotásnál én úgy érzem, hogy egy olyan téma volt, én a novella elemzést választottam, amiről eléggé sokat lehetett írni. Szóval ezekre már felkészültünk, én úgy gondolom, hogy sokaknak voltak tapasztalatai, úgyhogy szerintem aki az évek során becsületesen írta ezeket a novellákat, az jót tudott írni ebből a témából, én úgy gondolom. A Köznevelési Államtitkárság közleménye szerint rendben zajlottak az érettségi vizsgák. Középszinten több mint 83 000-en, emelt szinten 1805 diák tett vizsgát.